támadások sorozatát kellett kivédenie a felvidéki magyarságnak az elmúlt években, illetve hónapokban. Néhány hete bombaként robbant a hír, hogy az eddig teljes anonimitásban működő kétnyelvű Dél-Szlovákia mozgalom arcukat vállalva álltak ki a magyar nyelvért. De mielőtt kitérnénk a friss akciókra, kicsit beszéljünk a múltról. Ez egyáltalán nem volt új keletű kezdeményezés, hiszen a kétnyelvű Dél-Szlovákia mozgalom, vagy hát itt az ismertebb rövidítésén a KDS nevezetű szervezet vagy mozgalom most már 5 éve tevékenykedik, és hát a féle underground gerilla mozgalomként elsősorban az újszerű, vagy hát akkor 5 évvel ezelőtt még így vagy úgy azt lehet mondani, hogy újdonságnak számító internetes eszközök, a szocmédia, közösségi, egyéb közösségi hálók, meg a YouTube lehetőségeit kihasználva próbálta egyfajta közbeszéd témává tenni a nyelvhasználatot. A KDS egy nagy baráti társaság, akik egyébként együtt szervezik a gombaszögi nyári tábort is. A mozgalom megalapítását a 2011-es népszámlálási eredmények motiválták. Akkor ugyanis hatalmas fogyás volt a magyar lakosság körében. Az arcok felvállalására azért is volt szükség, mert ez az utolsó performance, ha úgy nevezzük, amelyet 4 helyszínen folytattunk le, 1 héttel ezelőtt, a szombati napon. Egyfajta áttekintése volt az elmúlt évek történéseinek. A szlovák politikai elit a hallgatással és a hírek elferdítésével reagált a fiatalok akciójára. De az agyonhallgatás amivel ezt a témát ugye ki lehet vonni az országos közbeszédből. Nem igazán értik a szlovákok, hogy miért is olyan fontos probléma ez számunkra. És ha már ugye a kérdésre visszatérve, tehát a leghatékonyabban azt gondolom, hogy a peredi ügyet sikerült átültetni az országos sajtóba, azzal egy egész héten át foglalkozott a bulvár is, a vezető szlovák hírcsatornákon ez volt a híradó kezdő híre azokban a napokban. A vasúti nyelvhasználat ügyében a KDS az Európai Parlament petíciós bizottságához fordul. Ez rámutat egy nagyon abszurd szituációra. Ugye arra, hogy abban az esetben, hogyha valaki érdemben csinál valamit és elvégzi azt a munkát, amit a hatóságok saját maguktól nem végeznek el, akkor a hatóságok egyenesen akadályoztatják őket. De hát erről szóltak az utóbbi hónapok vagy éveknek a harca is. Például a vasúti táblák ügyében, hogy egy egyszerű normaszabályozásra nem volt hajlandó a hivatal, ami pedig gyakorlatilag semmilyen plusz kiadásokkal nem járt volna, és csak és kizárólag azt szolgálta volna, hogy a déli régiókban, azokban a régiókban, ahol a magyar lakosság azért nagy számban él, hogy ott megjelenjenek a kétnyelvű feliratok. A szlovák politikusok sokszor azzal takaróznak, ha a magyar nyelv használatáról van szó, hogy minden jogi lehetőség adott, hogy használják azt. Elviekben például azokon a településeken, ahol a kisebbség részaránya, tehát ebben az esetben ugye a felvidéki magyarság részaránya meghaladja a 20%-ot, teljesen kétnyelvűen lehetne dokumentumokat intézni. Viszont ezek a dokumentumok elvesően nem is voltak elkészítve és lefordítva. A felvidéki magyarok többsége szerint a mindennapi életben azt látni, hogy a magyar nyelv presztízse elmarad a szlováktól. Ez ahhoz vezet, hogy maguk a szlovákiai magyarok is úgy érzik, hogy az ő anyanyelvük másodrangú, ami nem illik megszólalni, és legfeljebb a konyhában odahaza lehet magyarul kommunikálni, de nyilvános helyeken, a nyilvános szférában, akár a hivatalokkal való érintkezésben az az illdomos, az a civilizált idézőjelbe, hogyha valaki szlovák nyelven kommunikál. És ez egy olyan szemlélet, amit több évtizeden keresztül próbáltak elültetni a felvidéki magyarok tudatában, és ennek bizony megvannak a maga hatásai, és mi pont ezt a szemléletet próbáljuk megváltoztatni. A fiatal aktivisták szerint egyértelműen látszik, hogy a tevékenységük miatti rendőri magatartásnak nemzetiségi alapja van. És ez is része a magyarok beolvasztásának elősegítésére. Azonban a KDS tagjai úgy vélik, hogy a közösségük öntudatra és bátorságra ösztönzi a felvidéki magyarságot, amely így tudja megőrizni a nemzet igazi értékeit.